Ebben a videóban a száraz jégszórásról lesz szó, megpróbálom egy kicsit bemutatni, hogy igazából hol is használják ezt, mire jó, mik az előnyei, és mik a felhasználási területek. Vagy nem tudod, hogy neked ez megérnie, akkor remélem a videó végére minden kiderül. A száraz jégszórás egy vegyszermentes tisztítási eljárás, ahol szilárd széndioxidot fújnak a megtisztítandó felületre, és így távolítják el a szennyeződéseket. A száraz jég -78 fokos, ezért a hideg hatására és a nagysebességű ütközés együttesen tisztítja le a szennyeződést. Ezáltal a hirtelen lehűlés miatt a szennyeződés rideggé válik és elválik a felülettől. Így nincs maradék víz vagy oldószer. Az előnyei, hogy nem használ vegyszert, így környezetbarát. Kíméletes, ezáltal nem károsítja az alapfelületet. Gyors és hatékony. Nem hagy hátra másodlagos hulladékot. Felhasználási területek legfőképpen autóipar és ipari gépek. Térjünk ki egy kicsit bővebben az autóiparban való felhasználásra. Első a motortértisztítás. A száraz jég eltávolítja az olajat, zsírt és egyéb lerakódásokat a motorblokkról és a környező alkatrészekről. Második, alváz és futómű tisztítás. A rozsda, sár, kátrány és egyéb szennyeződéseket eltávolítja, hasznos restaurálásnál, mivel az eredeti gyári bevonat sok esetben megmarad. Harmadik, karosszéria előkészítés. Fényezés vagy lakkozás előtt a felület megtisztítható, anélkül, hogy koptatná a fémet. Régi alvázvédő és festékrétegek eltávolítására is alkalmas. Negyedik pedig a restaurálás, klasszikus autóknál szerintem nagyon elterjedt. Ugye a régi járművek esetében a száraz jég eltávolítja a szennyeződést, de megőrzi az eredeti alkatrészek állapotát, ezért szerintem nagyon hasznos tud lenni. Arra gondoltam, hogy ha már egy kicsit így bemutattam, hogy mi is ez, és mik a felhasználási területek, megnézhetnénk azt is, hogy hogyan is működik ez az egész. Rendeltünk előző nap jeget, most már másnap van, elmentünk érte, és megmutatom, hogy szórunk le egy motorteret. Most nézzük meg a gépnek a működését. Itt tudjuk bekapcsolni. Itt láthatjuk a jelenlegi levegőnyomást. Itt tudjuk állítani a nyomást. És itt pedig tudjuk állítani a szállítandó jégnek a mennyiségét. Illetve van még 2 szórófejünk is, egy kisebb és egy nagyobb, ez pedig attól függ, hogy melyiket használjuk, hogy éppen mi a szórandó terület.
Illetve még ezt szeretném mondani, hogy ami most szerepelt videóban autó, az csak egy ilyen kis teszt szórás volt, vagy így a videó anyag miatt, hogy be tudjuk ezt is nektek mutatni. Nem egy teljes körű, precíz szórás, de gondoltam, ez is érdekes lehet, hogy ezt is beletesszük a videóba. Igazából a cél úgyis csak az volt vele, hogy látszódjon a videókon, hogy miről is van szó, és nagyjából ti is el tudjátok képzelni. Ha bármi kérdés, akkor írjatok, örülök is, hogyha írtok kommentet, mert az nekem is jó, illetve ha tetszett ez a videó, akkor kérlek lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel, és köszönöm szépen, ha végignézted, sziasztok! Szeretnél nyilatkozni a jégszórásra? Egyik hozzáfűzni való? Ez.